amikor az embernek a 18 és fél éves, teljesen makkegészséges gyermekét 3-4 nap alatt legyőzi egy ismeretlen kórság, és el tud távozni innen, és utána az ember kimegy a körútra és szétnéz, és sokkal lerozzantabb emberek sétálnak, és nevetgélnek, és járnak az úton, akkor át kell értékelnie ezt az egész dolgot, hogy ennek nem az a lényege. Hát szia! Ja. Jaj, de jó látni. Nagyon vártam ezt a beszélgetést, és hoztam neked egy kis köszönet. Szép. Mariant néhány hónappal fia halála előtt ismertem meg egy kurzuson. Ezt a beszélgetést pedig pár nappal édesanyja halála előtt terveztük el. Ebben a videóban mindkettőről szó esik. Mesélj először édesanyádról. Nem könnyű, de nem azért, mert hogy 1,5 hete távozott el közülünk. Egy nehéz pont, amikor úgy rájössz, hogy a származási családodból te vagy az utolsó, aki ott vagy. De apukám halálával ott 2009-ben azzal még úgy meg tudott küzdeni, de 17 karácsonyán, amikor az én nagyfiam, ugye az ő elsőszülött unokája, ugye Regő, meghalt, azt gondolom, hogy azt már nem tudta, és nem is akarta feldolgozni. Nem volt kíváncsi a világra, csak ránk. És úgy szépen lassan így kivezette saját magát ebből a világból egy nagyon szép folyamatban. Ő bőven ki tudott volna menni a világba. Ez az ő döntése volt, hogy ő már a világra nem volt kíváncsi. Ugye én anyukámat mindig csak Sophia Lorennek hívtam, mert szerintem nagy előadásai voltak neki, de aztán ő azt mondta, hogy na jó, köszöni szépen, ő ezt már ő nem hajlandó csinálni, és akkor az utolsó pár napban már nem fogadott el ételt, italt. A férjem ült mellette, ő elmondta neki, hogy ha úgy érzi, akkor most már menjen nyugodtan, mi majd itt vigyázzunk magunkra, jó helyen vagyunk, és akkor elment. Reggel ugye a nővérem mondta, mert ő ott éjszakázott mellette, mert már ugye nem tudta bevenni a fájdalomcsillapítót, elég nyugtalan volt, és akkor ott úgy olyan hajnal körül elaludt, és a nővérem arra kelt, hogy anyukám a Regő nevét kiáltja. És hát nyilván a Regő a nagyfiam, aki 2017 karácsonyán halt meg. A nővéremnek volt egy olyan álma, igazából nem álomnak neveznénk. Ugye a Regő megjelent neki nem sokkal a halála után, és mondta neki, hogy nem kell félnie, nem kell aggódnia, mert hogy mindannyiunkért jönni fog, amikor át kell menni, akkor ő majd jön, és átkísér minket. És hát végül is mondjuk úgy, hogy erre most bizonyítékot kaptunk, szóval anyukám nem volt se demens, se szenilis, teljesen toppon volt értelmileg. Nyilván ezt mindenki hite és világnézete szerint beoszthatja, hogy ebből mit hiszel, mit nem hiszel. Nekem mindig nagyon erős vallásos beállítódásom volt. Tehát annak ellenére, hogy minket nem vittek templomba, nem kereszteltek meg. 25 évesen megkeresztelkedtem, a nővérem is, meg én is, így saját indítatásból. Mivel a keresztény hitvilágban nagyon-nagyon sok kérdésemre nem kaptam választ, és így kerültem annó a buddhista főiskolára, de abban az időszakban volt, hogy az én nagyfiam meghalt, és az az igazság, hogy nem kaptam választ a léttel kapcsolatos kérdéseimre. Sétáltam egyszer a városba, és egy srác odaugrott hozzám, egy ilyen jóganadrágba, meg pólóba, éppen Zéténnyel, a kisebbik fiammal sétálgattam, és akkor a kezembe nyomott egy Bhagavad Gítát, és egyszerűen a teljes döbbenet vett erőt rajtam, szinte egy lélegzetvételre olvastam végig a Bhagavad Gítát, és kaptam a válaszokat. Amikor az embernek a 18 és fél éves, teljesen makkegészséges gyermekét 3-4 nap alatt legyőzi
egy ismeretlen korság, és utána az ember kimegy a körútra és szétnéz, és sokkal lerozzantabb emberek sétálnak, és nevetgélnek, és járnak az úton, akkor át kell értékelnie ezt az egész dolgot. Én emberekkel dolgozom, mentor, coach, terapeuta, ugye, mert hogy családállító terapeuta, gyászterápiával foglalkozom, mert hogy ugye a gyász témából nagy merítést kaptam. Marian már 27 éves volt, amikor megismerkedett férjével, és fél év múlva össze is házasodtak. Regő és Zétény még kisgyerekek voltak, amikor a 2008-as gazdasági világválság anyagi nehézségbe sodorta a családot. Marian ekkor a tettek mezejére lépett. Mesterfodrászként és minkesként, remek kézügyességgel és hihetetlen emberszeretettel felvértezve, nekivágott a lehetőségek keresésének. Egy ponton én így elkezdtem nézelődni, hogy merre kéne menni. És szembe jött velem egy ilyen gibraltári álláshirdetés, fodrászt kerestek. És akkor én ott felvettem a kapcsolatot. És akkor én kimentem. 3 hónapig egyedül voltam kint, ott az alatt így megteremtettem a dolgokat, tehát ők addig itthon maradtak, és akkor úgy egy ponton úgy jöttek ki, amikor már megvolt, hogy hova mennek iskolába, és akkor ott voltunk. Onnan költöztünk ki később Spanyolországba. És mikor és miért jöttetek haza? Azt nem tudom megmondani pontosan, hogy miért jöttünk haza. Az biztos, hogy a döntés, az ötlet az tőlem származik, de én nagyon sok esetben nem szoktam tudni megmondani, hogy a döntéseimnek mi a kiinduló pontja. Azt tudom megmondani, hogy utólag jó, hogy így döntöttünk. Miért? Hát azért, mert ugye 2017 elején jöttünk haza, és 2017 végén karácsonykor a Regő meghalt, és volt egy évünk, amikor még a nővérem és anyukám láthatták a Regőt, hogy ő megélhette élete szerelmét itt abban az egy évben, amire ő mindig várt. Nekem a Regő olyan volt, hogy amikor ő megérkezett, mindamellett, hogy csecsemőnek egy nagyon-nagyon nehéz eset volt, mert hogy sosem aludt napközben, és éjszaka sem. Tehát tényleg, amikor 4 hónapos volt, akkor nekem 42-es pulzuson volt szabálytalanul, és 70/50-es vérnyomásom mindenhez. Ezt hogy csináltad? Hogy Hát élted túl? Igen, tehát a kardiológus is ezt kérdezte, de ahogy ő elkezdett beszélni, meg tudatosodni, olyan volt, mintha megérkezett volna valaki, aki érti, hogy mit beszélek. Ő volt az, aki végre kimondott olyan dolgokat, amiken én mindig gondolkodtam. Annyira tisztán látott mindent, amikor így egy 10-11 éves gyerekkel felszállsz a metróra, és így azt mondja, hogy az emberek miért nem akarnak élni? És azt mondja, hogy szerintem az emberek nem élni szeretnek, csak félnek meghalni. Ugye itt is kimondott valamit, amit én is figyelek, de ő kimondta. Ő 12 évesen simán elmondta azt, hogy ezek a szavak kevesek a beszélgetéshez, azt mondja, nagyon nehéz ma már beszélgetni emberekkel, mert mindenki mást ért egy-egy szón. Az egyrésztről lehet ijesztő, hála Istennek én nem megijedtem, hanem nekem tehát én partner voltam ezekben, de ugyanígy partner voltam abban is, hogy a Real Madrid az idén kit fog leigazolni, és kit nem, és hogy egy-egy Real Madrid, nem, ott stratégia volt, tehát az ő részéről, és egyébként mindig minden úgy is történt, ahogy ő a stratégiában felállította, ő nagyon nagy stratéga volt. Tehát az élet ment a maga úgymond rendjében, ugye karácsony előtti időszak, akkor még saját szalonom volt, és őnek így voltak ilyen vissza-visszatérő, ilyen hőemelkedések. De nyilván én azért mondtam, hogy menjünk el az orvoshoz, mert hogy ugye ő dolgozott a kórházban, hogy hát ha kell igazolás, hogy miért nem mész dolgozni. Nem volt semmi furcsa rajta, pedig hát alaposan megvizsgálták. Ez a 20-a körüli időszak volt már az, ami már egy kicsit olyan volt, hogy ez már talán több. Az orvos elküldte vérvételre, semmi olyat nem láttak, ami aggodalomra okot adott volna.
és 23-a reggelre volt, ugye akkor én elmentem dolgozni, és akkor utána délelőtt körül Zsolti üzent, hogy szerinte beviszi a Rekcsit vissza a kórházba. Tehát elmondta, hogy nagyon nehezen kap levegőt. És ugye, hogy jön a karácsony, hogy nem lesz orvos, és először bent sem akarták tartani. De aztán végül azt mondta, hogy hát nem nagyon tetszik neki ez az izomgyengeség, hogy amiatt inkább bent tartja, és akkor ott a fertőző osztályon mindenre szűrték. Igazából egy talány volt. 25-én már felvitték a hematológiára. Fogalmuk nem volt szerintem, hogy egyáltalán mi a valódi gond, és aztán levitték az intenzívre, mert ugye annyira romlott a szaturációja, és 6 stratégiát felállítottak, hogy ha ez történik, ez így, úgy, 2 ápoló, orvos ott ültek, tehát ott voltak a székek, ott se hagyták egyedül a szobába. És a 6 stratégiát felállítottak, és egy 7. következett be, amire semennyi esélyt nem adtak volna, és nem tudták már visszahozni. Igazából ez ennyi volt. Úgyhogy hát valami ilyesmi történt. Én ezen nem szoktam sokat gondolkodni. Akkor sem gondolkodtam rajta sokat, mivel mindig elfogadtam a döntéseit, így ezt is elfogadtam. Én csak annyit kértem a Jóistentől, hogy adjon erőt, meg adja meg a tudást. Ott, amíg azt a pár napot megtapasztaltam, akkor láttam azt, hogy ilyen a karma. Aminek meg kell történni, az megtörténik. Az, hogy hogyan, függ attól, hogy mi milyen emberek vagyunk, és hogy milyen életünk van, és hogy ez az összes minden, ez nem véletlen. És a legfontosabb skillünk, képességünk az elfogadás. És mivel azonosítjuk magunkat? Mert ha a sorsunkkal azonosítjuk magunkat, az rettenetes. Mert hogyha itt vagyok én most, itt ülök, egy édesanya, aki elveszítette a makegészséges gyermekét, aki a gyermeke elvesztése után ugye melanómát diagnosztizáltak nálam rá pár évre, 21-ben, nekem nem kellett se kemó, semmi ilyesmi, csak műtöttek, és akkor kész. És akkor utána jött ugye 24-ben a kisebbik fiam, akinél nyirokrákot diagnosztizáltak. Hogyha én ezzel azonosítom magam, akkor én már a Regő halála után itt fekszek benyugtatózva, de hogyha én tudom azt, hogy én alapvetően egy lélek vagyok, akinek most ezt a sorsot végig kell járni, és akinek ebből a sorsból ki kell hozni valamit, az egy teljesen más perspektíva. És ez nem azt jelenti, hogy én hülye vagyok, és nem veszem tudomásul, hogy mi történik velem, és én rózsaszínre festem azt, ami fekete, hanem azt jelenti, hogy én ezt tudom, én ezt elfogadtam, én ezt viszem, és én ebből egy jelentést kovácsolok, és én ebből megpróbálok valamit kihozni. Valamit, ami számomra is értékes, és ami remélhetőleg másoknak is értékes lehet. Ha valakinek a sorsa elkápráztat, és akire felnézek, akkor az az étény. Mert már eleve az nem könnyű, amikor mondjuk az általános iskolát 3 országban végzed el. Ez legalább annyira jó, mint amilyen rossz. Amíg mondjuk 14 éves koráig valaki egy egyesületben nevelkedett, és egy helyen sportolt, addigra azt hiszem, ő 9 egyesületet járt végig, és különböző országokban és más nyelveken kellett beszélnie. Amikor hazajöttünk Magyarországra, és végre megnyugodhatott, hogy végre itt már csak magyarul kell beszélni, akkor meghalt a bátyja, aki ugye neki az Isten volt. Szóval hát ő úgy született ide, hogy itt a Regő itt volt, és a Regő mindig tudta. A Regő mindenre tudta a választ, a Regő egy példakép, és ugye azt így egyik pillanatról a másikra elveszíteni, az egy olyan dolog, amit nem lehet lerakni. Tehát ez egy állandó hiány. Ő a karrierjét ennek ellenére nagyon szépen építette, mert az egyetlen dolog, amit töretlenül csinál, az a kosárlabda. És hát ott az egy nagy törés volt, mert ugye akkor szerződést kapott első osztályba. Ez egy nagy dolog ilyen fiatalon NB1-ába szerződést kapni, és hát pont azon a napon, amikor a szerződést írta volna alá, akkor kapta az első kemoterápiáját. Hány éves volt ekkor az Éti? 21. Ami számomra rendkívül megnyugtató,
hogy teljesen elfogadta a sorsát. Egy szóval nem jött olyan ki belőle, hogy miért kaptam ezt, és nagyon fegyelmezetten, nagyon nagy türelemmel viselte, csinálta, ami az ő habitusától nagyon távol áll. Mert ő egy lobbanékony, szókimondó, és ott egy olyan bölcs nyugalomba merült, hogy az valami hihetetlen volt. És nagyon-nagyon érdekes volt anyaként látni ezt. Arra a fél évre, amíg így össze voltunk ott zárva, és ebben a mondjuk úgy, hogy mások által szörnyűségnek titulált dologban egy nagyon-nagyon szép időszak volt. Hány kemót kapott? 6. 6 brutál kemót kapott, nyilván a teste elbírta. Mivel nem tudják, hogy ez mitől alakul ki, ezért mikor nyilvánítjuk, gyógyultnak. Tehát ugye most ő egy nagyon szigorú kontroll alatt van, nagyon becsülettel, tisztességgel csinálja, ugyanúgy sportol, másodosztályban játszik, csapatkapitány. Hát, mit kívánnál? Mi az, amit úgy nagyon szeretnél? Akkor is ugyanezt csinálnám, amit most. Lenne egy finkám Spanyolországban. Mi az a finka? Hát én tanya, ahol puritán módon tudom fogadni, és ott tudunk együtt dolgozni emberekkel, önmagunkon. Mert ugye amikor önmagunkon dolgozunk, akkor a világot tesszük jobbá. És ugye kicsibe kell elkezdeni. Mindenki, ha saját maga dolgozna ezen, akkor tökéletes lenne. És talán ez, de igazából azzal is elégedett vagyok, ahogyan most csinálom. Szóval nem lenne más az álmom, a vágyam, mint amivel most is foglalkozok. Azt gondolom, hogy ezt meg fogod valósítani. Nem is biztos, hogy konkrétan az a kis tanya kell neked. Nem is biztos, hogy pont ott, de hogy meg fog valósulni az álmod. Ebben biztos vagyok. Igen, köszönöm szépen. Remélem hamarosan találkozunk. Igen, mindenképpen. Ez jó lenne. Köszönöm szépen. Marian, újra meg újra lenyűgöz a történeted. Pedig tudom, hogy a felét sem mondtad el nekem. Az a tiszta fény, ami árad belőled, beragyogja a környezetedet, és áthatol időn és távolságon is. Sok ilyen fénypontra van szüksége a világnak. Kívánom, hogy nagyon sokan kapjanak ebből a fényből, ezen a videón keresztül is. Köszönöm a beszélgetést, és köszönöm azoknak a nézőknek a gondolatait, akik megosztják velünk saját tapasztalataikat arról, hogyan lehet feldolgozni ilyen és ehhez hasonló veszteségeket.